tüzes sárkány, heroin készítők, az ázsiai drogkereskedelem 1/8 az övék. Hatalmas profitjuk van, és... Srácok! Megmondaná valaki nekem végre, hogy mégis mi a terv? Beck! Majd mi megoldjuk. Kérlek, ne szólj közben, kézben tartjuk a dolgot. Jövök már. Les Grossman. Még nem kapni pénz. Állam most már 100 millió. Vagy fizetsz, Vagy jámból, csak holnap meghal. Klassz. Vegyük át még egyszer. 100 milliót adok. Várj! Támadt egy jobb ötletem. Hogy a 100 millió helyett küldök neked 1 kiló csöves rittyót. És aztán öld meg, ahogy kell. Belesz ki a tetőt. Hadd szóljon, öreg! Hadd szóljon! És ha már ott vagy, akkor szépen baszd meg magad! Ne! Nem tárgyalunk terroristákkal. Várj! Elment az eszed? Azt hiszem, túl finom voltam. Szerintem... Meg fogják ölni! És majd síratjuk a sajtóban. Ösztöndíjat nevezünk el róla. Aztán végül, de ezt majd csak nagyon sokára, benyújtjuk a kárigényt. Lehetőleg még mielőtt zárjuk a könyvelést. Igazából a kártérítés többet hoz, mint amit a film elvitt volna. Nem mondjátok komolyan. Lássuk be. A srácok már nem öltöznek rekkenőnek farsankor. Speedman egy kihúnyt-csillag. Fehér törpe, útban a fekete lyukba. Ez fizika. Elkerülhetetlen. Ezzel most kaptunk egy páratlan lehetőséget, Beck. Az univerzum szólított most meg minket. Csak halld meg a szavát. Shawty had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got Látod? Ez a jó része, Pecek. A meló ilyenkor buli. Ja. Kérd, és megadatik. Ja. Benne vagy? Benne vagyunk. Tudom, hogy kéne a dős. Itt vagy a dősfürdőben. Figyelsz egyáltalán? Bejátszik egy G5-ös a Peceknek. Aztán így nyomod. Nem kell a törzsutas kártyás buzulás. Bizony! Király! Király! Pecek király! Térd alá! Turbószerszám! Ja. Vagy növesz 5 perc alatt lelkiismeretet, és meglátod, mire mész. Na csak, hogy tisztálássak. Azt akarod, hogy a legrégebbi ügyfelemet és a legjobb barátomat hagyja meghalni a dzsungelben némi pénzért és egy G5-ösért? Igen. Egy G5-ös repülőért. Igen. És nagyon sok pénzért. Király. Ja! Pattintsd fel, vágd be, toljad meg! Wow!